Üdvözlő kedves nézőinket a kifőzőnk következő adásába. A Állatpark Bambusz héten vagyunk újra. A megszólalt kollégámat lecseréltem egy fiatalabb versenyzőre. Az igazi kollégám az jelenleg most valahol Hawaii-on, a hasán sütött nappal. Csak eddig kijönnek neki a vízbe, nyakig tudják, hogy illik. Pontoska Marcell kollégámmal fogok főzni. A mai alkalommal két ételt fogunk elkészíteni. Egy sütőtök krémlevest. A feleségem kolléganőjének küldem ezt az ételt, mert állandóan ezt kérdezi, hogy ki lehet készíteni. Ugye egy gyömbre sütőtökönyös fogunk készíteni, másik étel, egyik operatőr megkérdezte, hogy gyors étel, ez igen, egy birkablogert fogunk készíteni, de különleges módon. Fogjunk hozzá a munkához, Manci bácsi. Rendben. Mivel kezdesz? A sütőtöknek a héjából kikaparom a... Igen, a megsült sütőtök, ugye azt értesz, hogy megkesült előre. Mert így már a cukor jobban kiadja az ételnek az ízét. Tessék palancsolja. Nagyon könnyen megy, úgyhogy ez nem egy szerencsére jól megsült. Igen. Ugye birka burger. Az a különleges benne, hogy ez az étel húsból készül. A birkának jelentős íze van a birkának, de hagytunk egy picit is fagyút hozzá, hogy a hamburger majd jobban, a birka burger jobban összeálljon. Felhúzom a kezdjük, mert ugye ezt lehet a komari fakanál is kavargatni, de igazság szerint is jobban szeretünk ezzel kézzel dolgozni benne. De ehhez a ételhez tennénk először is mustát. Teszünk ezzel ketchupot. Elég sok ketchupot teszünk hozzá, mert ezzel fogjuk beállítani az ételnek a sűrűségét. Ha megtalálom a törlőt, ezzel meg tudom törölni. Ugye szokás szerint sót, ugye jó sok sót ismernek, hogy a só az nekem az értető eleme. Én tudom, hogy nem szabályos, de akkor is a kollégám mindig mondja, hogy nem kell só, nem kell. Kell az azért. Az a biztos. Őrünk bele borsot. Majd az ételt, a húst összekavarjuk. Egy nem sütjük ezt a kétszer ledarált, ugye finomra darált, finomra őrölt húst. Közben én ezt addig felteszem fűni. Pici, nem egy rossz ötlet. Pici vízzel felengedem. Hidesítjük is, mi jó. Marci bátom. Ezt egy pici sóval. Ugye, hogy kell só mindenben? Jó nap, kollégának ilyen mondom neked. Pici sóval, esetleg pici őrölt borssal lehet. És ebben most teszünk reszelt gyömbért is. Olyan baj, hogy nem látom, hogy így világít-e. Így. És egy pici cukrot teszhetünk hozzá. Kicsit több is mehet be, kicsit azért még jó. Picit több is mehet be rá. Még pici víz meg tesz, tegyük vizet hozzá, mert nagyon-nagyon sűrű lesz. Nem lesz, hogy a levesnek az állaga. És várjuk, hogy följön, így van? Így van. Ott a fedőhelyen, csak itt a fedő mögöttünk. Tedd légy szíves rá. Leves főzzük. Így van. Mirka burger. Kiszakadjuk szépen. Majd zsemlét megpirítjuk, ahogy illik. És meglátjuk, hogy az ételeket. Hogy fogod találni? Mivel fogod találni a leves majd? Látom, van itt egészre. Mély tányérba, pirított tökmaga, és egy kis bacon chips lesz a tetejére. Király lesz. Higgyek el, hogy jó lesz. Figyelj, most úgy is ráérünk. Van barátnőd? Nincsen sajnos. Kedves fiatal nézőink, ajánlom a kollégámat, tud főzni. Mosogatni. Tudsz mosni? Tudok. Tud mosni, és látják, nagyon jó parti lenne. Mindenki javaslom, keresd meg a kollégámat. Mutak fel a szaggatáshoz kesztyűt. Megfogjuk, és egy ilyen, ugye nem sojnáljuk. Akkor a húspagácsát készítünk ebből a mirkaburgerből.
Hányan kedves nézőnk, hogy az olaj már serceg. Le is lesz egy kicsit. Köszönjük. Egy kis húspogácsát. Nagyon csak kettőt szakadunk ki. És ezt lassú tűzön megsütjük. Ugye tudjuk, a hús nem akkor megsül, mikor már fekete a belseje, hanem amikor szép, rózsaszín, zapor az étel. Nagyon finom hamburger zsemlét ketté vágjuk. Közben már felfőtt a levesünk is. Meg kóstolnád, hogy kész? Meg, persze. Hogy ide szóval a kanál. Ez a kanálat úgy kóstolgatunk. Túl kék kanála, ahogy tanultuk. Köszönöm. És hogy mit tennénk be láthatom a remény? Igen. És hogy mit tenni? Há. Ezt így láthatlanban is nagyon jó megállapítás. És jól érződik rajta a gyömbér is. Úgy, hogy a levet itt hamra följön. Ugye igaz, nem sok kell neki főni, mert a tök már meg volt sütve. A tök az teljesen puha, szinte kényes állagú volt. Most próbáljuk a hamburgerhúst megfordítani. Nálasan szép. Igen, nem egyszerű, mert annyira sovány, annyira tiszta húsból van, hogy nagyon-nagyon könnyen szét tud esni ez az étel. Viszont megéri, mert semmiféle hadanyagnak semmi sincs benne az ételben, csak a tiszta hús és a fűszerekkel van. Következő lépésként majd a hús megsült, akkor megkerítjük a Szerintem ezt szintőt mutatunk hozzá? Először átpasszírozunk először át, jó? Jó. Botmisszel tudjunk szintőt át, jó? És majd utána. Köszönjük? Igen, még egy picit. Picit, még, igen, picit, igen, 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 még. Köszönöm. Azt szerintem ez is lesz. Jó, ezt áttesszük ugye. Igen, még egy picit. Úgy, picit, úgy, vagy ütöm, igen. Csak ját, tegyed. Köszönöm. Felfőzzük a levest újra. Teljesítjük a sűrűségét, hogy a hamburger zsemlének mind a két oldalát megpirítjuk. Az alá a zsíradék nem kell? Nem, ezt tálazán fogjuk. Levesünk fő, tejszínnel sűrítjük be. És ettől krémesebb is lesz, pedig és a színe is egy igen, sokkal szebb színe is szebb lesz, így van. Meg ugye nagyon jó ízted neki így van. A tejszín. Újra kell kóstolnunk, ugye? Megkóstoljuk újra, hogy milyen az íze. Kanalat takarítsuk le, jó? És akkor úgy fogja ezen érezni. Aha, közben a zsemlé is elkezdett pirulgatni. A fakonat nem főzzük, még a műanyag akkor sem. Ízre jó. Semmi? Se gyömbös? Szerintem semmi? Nem. Só se? Nekem nem. Na, akkor jó. Közben a zsemle meg... A nagy fűj jó fel. A zsemle megpirult közben. Elkezdem a hamburgert tálalni. Ugye látják, hogy a megpirított zsemlére ráhelyezzük a
birkahús pogácsát, nem. Teszünk rá egy sláta leveget. Jó, hogy eszembe jutott. Szerencsére lent van a legalján, de... Hát hol lenne? De megoldjuk. Amit is a legalján van. Kérném szépen, vagy 3-4 lilagyma karikát. Jó. Azt készítsen már nekem ebben a legalul. Ezt leveszünk róla, és a következő legyen már alkalmas a fogyasztásra. Ugye nagyon sokan fejes sátával készik az ételt. Én nem tudom miért, hogy a síksát a sokkal jobban szeretem, ez nem keserű az étel. És akkor így ráhelyezzük a húspogácsát. Majd nagyon pici virgin mustárral megkenjük. Illendőségből. Ketchuppal. Most elkezik az, ami a régi fajta hamburger nem lehet kihagyni, ez a vegyesvágott savanyúság. Nagyon jó ízt ad is neki, és ugye roppant szép is lesz tőle. Ebből a tökleves alatt elzárom. Így van, először ezt kitakom, és utána azt belehelyezik a lilahagyma karikákat. Mi van még zöldség? Kérnék szépen egy paprika karikát. Hoppá! Kicsi a hely. Megoldjuk kicsi ez a konyha. Ráhelyezzük ezt a gyönyörű szép hamburgert. Zsömlét. És egy hústűvel ezt átszúrom, hogy megálljon rajta. Elkészült a hamburgerünk, és most ráadjuk a levest. Ezt áttesszük ugye. Ide. Picit rendesen veszélyen hótán rámolunk. Leteszik az asztalra a tányért, ugye? Így van. Igen, és a leves fogjuk be a ruhával, és akkor parancsolját álláljuk az ételt. Roppant, nagyon jó üde színe van a levesnek. Szép krémes az állaga is. Ugye? Jó, nagyon pici kérni szépen tenni. Így van. Tök magot hozzátesszük. Parancsolja. Kézzel szórunk bele. Ahogy lehet még nagyon-nagyon finom ízt ad neki ő is. Köszönjük szépen. És a bacon chipset a tetejére. A bacon chipset. Ez szinte kanálnak is jó hozzá, olyan szép. Kedves nézőim, elkészült a bárányburger, birkaburger és a sütőtökleves bacon chipszel. Mindenkinek hűtégén az ételhez. Mit vegyed ki menni? Viszontlátásra. Viszont.